A tiszteletes azt mondta, hogy segíthetnék. Azt mondták nekem, hogy szabaduljak meg azoktól a halott izéktől. Halott izék? Az út végi kriptához rendeltek ki. Én még soha nem harcoltam, eléggé be vagyok rezelve. Azt mondod, halott izék? Kérlek, uram! Witcher vagyok. Felváltalak 200 orenért, és mondd meg a tiszteletesnek, hogy kisegítettelek. Rendben, de nincs nálam ennyi pénz. De nem érdekes. Viszlát addig is, amíg azok a halott izéket, azokat le nem kaszabolták. Viszlát. Van valami hír? Az a rohadt járvány sorra szedi az áldozatokat, és a szörnyek is a nyakunkon vannak. Milyen szörnyek? Farkasok, halott izék, tündék és kobódok. Farkasokat mondtál? Egy csomó van belőlük. Egészen megvadultak. Régen még kövekkel is megdobáltam őket, de már nem merném megtenni. Értem. Ó,